Almighty you watch and if your life no good, still I see I that you and them change your mood. Him see everything and him know everyone. All you have to do is take care of your nation. Almighty you watch and if your life no good, still I see I that you and them change your mood. Jó, sok szeretettel köszöntjük mindenkit az első nemzetközi tisztáborban, ami nem is első, meg nem is nemzetközi, de ilyen méretekben az első mindenképpen. Everything and him know everyone. All you have to do is take care of your nation. No people them say I man can use the patois, 'cause it has created for the black man them in a Jamaica. But you fi understand, say a man is a man, no matter where him live on a which island. Cause the main thing, say I would like... Falvai Mátyás második kötetéről, a Gépindákról lesz szó. Ez egy két részből összeálló novellás kötet. Az elsőnek az a címe, hogy Gépindák, a másodiknak pedig az, hogy Hiányvariációk. Az első egy novellafüzér, illetve kérdezem, hogy novellafüzér-e, a második már kevésbé. És szerintem kérdés lehet ebben az is, hogy ezek a novellák mennyire állnak össze, és mennyire alkotnak valamiféle egységes egészet. Hogy műfajilag tulajdonképpen hova sorolható. Az első fele a kötetnek, ez a Gépindák című novellafüzér, igen, szerintem is novellafüzér nagyjából. Ez az első fele, ez koherens, abszolút. Nekem nem ez volt a fő kérdés, vagy ez nem volt kérdés, hanem hát ez egy deklaráció, hogy kinyitom a tartalomjegyzéket, és ezt lehet megtalálni. Velem sokkal inkább nagyobb kérdéseket vetettek föl azok a figurák, akik körül ezek a történetek játszódnak, hogy milyen életképek vannak, hogy milyen sztorik vannak mögöttük, és ebben viszont ez az egész kötetet átjárta azt, hogy milyen alakok vannak, hogy milyen vicces események történnek az életükben, vagy éppen a tragédia és a humor hogyan ölelkezik egy történetben. Én azért nem használnám szívesen ezt a tragédia szót, mert hogy csak tehát a mi befogadói pozíciónkból van szó tragédiáról, illetve van a hiányvariációknak egy nagyon érdekes és szerintem nagyon kilógó, nem tudom, hogy te erről mit gondoltok, fejezete, ahol Guvuxu nem létező jelekkel, megint csak tipográfiai érdekesség, jelekkel van a cím megadva, és aztán ezt ugye magyarázza, le is fordítja, idézőjelben természetesen. Talán nem ez a legerősebb írás, ebben egyetértek, viszont... Biztos, hogy nem ez a legerősebb viszont, hát, de nyilván kilóg a jelek miatt, de ugyanakkor szerintem fontos és szerves része azért, mert minden közösségnek megvan a maga bolondja. Tehát abszolút nem derül ki róla az, hogy ő bolond. Nekem ez valahogy... Vagy hogy létezik egy másik valóságban is. Tehát csak annyi derül ki, hogy őt így szivatják folyamatosan, meg kinevetik, de valójában az tényleg nem derül ki szerintem sem, hogy ő tényleg bolond-e. És én ezért nem éreztem ezt az űrmetaforát indokoltnak, pontosan emiatt egyébként. Tehát számomra azért érdemes eljönni egy írótáborba, mert rengeteg emberrel megismerkedhetek, rengeteg szempontot és álláspontot figyelembe vettek, amik esetleg ilyen építő jellegűek lehetnek. És ugye itt azért nagyjából minden ember ír, legalábbis minden olyan naív ember ír, aki eljön egy ilyen írótáborba, és szerintem nagyon sokat jelent az, hogy sokszínű legyen a dolog, és ugye ezáltal fejlődésre ösztönöznek a dolgok. Próza műhelynek vagyok az egyik tagja. Nagyon barátságos a légkör. Ott is nagyon sokszínű és érdekes emberek vannak, akik mind-mind prózán belül, de másfajta műfajt, másfajta irányt képviselnek, és nagyon érdekes őket megismerni, és az ő stílusukat ugye hallani napról napra, és ebből is szerintem nagyon sokat fejlődhet egy ilyen ifjú írópalánta. Eszterházy Károly főiskolára járok, másodéves voltam most leszek harmadéves, magyar alapszakon vagyok, és filozófia minoron. A magyar oktatási rendszer az nem sok figyelmet fordít az íráskészség és az írni szeretni vágyó embereknek a fejlesztésére, fejlődésére az angol szász rendszerrel szemben. És itt inkább ugye mindenkire személyesen odafigyelnek, és mindenki tud
ebben az irányban fejlődni, míg egy szemináriumon már meglévő alkotók, meglévő témáit boncolgatjuk. Természetesen ott is sokat lehet fejlődni, csak másfajta aspektusból szemlélve a dolgokat. Itt pedig ténylegesen az írásra való hajlamra kihegyezve zajlanak az események. A beszélő. Kiderül, hogy már senki sincsen itt. A tekintet nyugalomról árulkodik, mégis kétségbeesésre ad okot, ha a történet véget ér. Senki sem tesz fel kérdéseket. Nincsen több út. A beszélőt előbb-utóbb felakasztják, és meglepődik, aki hazudni akar. Állomás. A beszélőnek semmilyen szándéka sincs, a hallgatót mégis asztalhoz ültetik. Minden kérdés és válasz előre kidolgozott, egyformán könyökölnek és elszívnak egy-néhány cigit, később autóbuszra szállnak, útközben minden a terv szerint halad, azután a jármű lassítani kezd, megáll és ők leszállnak. A nyílt állomáson bármi megtörténhet, de annak mindketten csak töredékét hiszik. És mi az, amit nem szeretünk egy könyvben? Én azt örülöm, hogy ilyen közhelyes, olyan köznapi, és olyan mindenki tud írni, és ez nem olyan különleges. Hát értem, hogy mit akarsz mondani. Van egy példa, mondjuk azt nem tudom, mert azt jelenti, hogy úgy gondolom szeretitek, de én nem annyira, mert ez túl köznapi nekem. Igen, ennek két oldala van ennek a dolognak, mert teljesen átérzem, amit mondasz. Például az utódok is annyira ugyanolyan volt, mint ami bárkivel megtörténhet. És ezért sem jött át annyira. Nem tudom. De ugyanakkor ezt nagyon szeretem. Én azt szeretem nagyon, hogy a főszereplő szinte teljesen olyan, mint mondjuk én vagy te, bárki érted. Pont ez a lényeg, hogy veled is megtörténhet, és neked is vigyáznod kell erre, hogy ne kövesd el ugyanazokat a hibákat. Szerzőket is írunk? Igen, kedvenc szerzők. Vagy még amit nem esik. Igen, amit nem szeretünk, azt is írjuk fel. Mi nem jó. Én nem szeretem a túlzó leírásokat. Jó, mondom, én Jókait nagyon szeretem például, de attól függetlenül néha unalmas, amikor nagyon-nagyon hosszan ír le. Életszerűtlen. Történéses? Vagy szituációk? Túl hosszú leírást írhatjuk. Igen. Mondjuk például anyukám oda volt, hogy az Egri csillagokban van nagyon hosszú leírás, és ő nem bírta végigolvasni. Én úgy olvastam végig a könyvet, hogy nem vettem észre, hogy hol van az a rész. Tehát ez is olvasható. Igen. Macska van benne, azért a mester is van, ez a női regény. Macska világon, meg ez egyébként tényleg abszolút egy női regény, női lelkületű. Mi az, hogy megjelenik az ördög, és így igazságot szolgáltat, az női regény? Igen, az eszélye, meg a kiismeretlensége, az abszolút. Meg Poncius Pilátus, az ilyen női regény, ilyen tipikus. Abszolút, nekem teljesen. De akkor benned van a nő, nem? Hogyha a nőt látod abban az igen, egészben. egyébként. Hát nem, én nem szeretem tehát. Aha. Nem. Vagy akkor a nőket nem szeretem, és akkor... De most várj. Hát, hogy van ez. És akkor Rábál meg férfias, mert abban meg galambok vannak, meg... Nincsenek is galambok, csak akkor van. Én is azt vettem észre, hogy nagyon sok könyvnél meg kell, hogy érjünk bizonyos könyvekre. Ez így van, de úgy volt, hogy elolvastam, és így nem tudtam hova rakni, és eltelt x idő, és egyszer csak így bum, tudod, fölkeltem reggel, basszus, értem. Van, és azért töltsem azzal az időmet, hogy mindenfajta szemetet végigolvasok, hogyha választhatok jó könyvet. Igen, de mire megtalál egy jó könyv egyébként, ez nagyon sok idő. Valahogy, hogy igen, esélyt kell adni. Én például a H. Jánossal voltam úgy a legelején, hogy én nagyon nem akceptálom a vulgáris nyelvet, sajnálom, nem tettek róla, viszont ahogy ugye láttam a darabot, elkezdtem olvasni, megértettem, és általa megértettem Sírónak a csirkefejét, és abszolút elém varázsolta ezt a, milyen ez a kocsmában ül melletted és beszélés, és azt a nyelvezetet. Csak annyi, hogy a botrány az nem feltétlenül hatásvadász, ha valaki mondta hatásvadász. Hogy botrány, az is lehet botrány, ha leírom azt, hogy hogyan szoktam rá mondjuk a 11 dolgokra, mert arra még ugye nem írtam egy friss téma. De ez már nem botrány, mert de szerintem lehet bőle. Megjelent róla 70 könyv. Mert mondjuk meglátom a botrányt, az a bulvárúságírás, de nem keresni kell, egyszerűen ezek történnek, tehát ettől, pont azt mondta az Attila, hogy ettől életszagú, tehát ez a kis életszag, amit kell bele szerinte egy novellában, vagy jó. Hát csak hogyha túlzásba viszik, akkor... Hát attól függ, hogy milyen kultúrát ír az ember, tehát nyilván, hogyha egy romantikus regényt akar írni, akkor nem kell, hogy
az történjen, ami. De akiket mi összeszedtünk, szerzőket nekünk, azok között tehát ezekben a kultúrákban nőttek föl, és erről írták meg, amiket megéltek. Említetted, hogy 12 nyelvre fordították ugye a vonalkódot, azért az már egy tucat, az már egy elég komoly mennyiség. Hogy ezekből ezekből a fordításokból te mennyire tudsz belefolyni, vagy mennyire folyhatsz bele, tudsz ezekből tanulni, vagy ez inkább ugyanúgy a munka része, mint mondjuk egy felolvasásra elmenni? Hát ez több különböző kérdés egyszerre. Az, hogy mennyire folyik bele a szerző. Értelemszerűen az ember a nyelvek többségét, amire fordítják, azt nem beszéli. Nyilván vannak olyan zsenik, akik 12 nyelvből kontrollálják a saját fordításukat, de én nem tartozom közéjük. Nem vagy ilyen? Tehát, hogy azt gondolom, hogy ezt fölösleges dolog úgy nekiindulni, hogy én most kézbe tartom, hogy sikerül az a fordítás. Ez egy bizalmi dolog. A fordító az egy elhivatott ember, aki nyilván tudja a saját szakmáját, nekem azt kell feltételeznem első körben, hogy a fordító jó fordítást fog csinálni. Nyilván vannak problematikus részek, 1-2-3 fordítás után már nekem kezdett világossá lenni, hogy mi az a rész, ahol minden fordító elakad, vagy kérdéseket tesz föl. Úgyhogy csináltam egy saját listát ezekről a kérdésekről magyarázattal. Ez nagyon jól működött egyébként, mert utána már ezt automatikusan megkapták a fordítók. Egyrészt tudták, hogy itt van a szövegben olyan aknák, ahol más fordító elakadt. Másrészt én is fordítok, tehát tudom, hogy bizonyos dolgok nem ültethetők át, vagy helyettesíteni kell más hasonló dologgal. Mondok egy konkrét példát. A szöveg egyik történetében egy magyar kamasz fiú a budapesti műjégpályán próbál udvarolni egy amerikai kislánynak. Kicsit bumburnyák és szerencsétlen az ő közeledése, meg akarja kérdezni a lánytól, de nem túl jól angolul, hogy hány napig maradt. És ezt úgy próbálja elmagyarázni, hogy egy napocskát rajzol a jégpályán a porba. És a lány nem érti ezt az egész helyzetet. Most ezt nyilván más nyelven nem lehet megcsinálni, más párbeszédet kell itt betenni, ahhoz, hogy érzékeltessük a fiós utaságát. És tele van ilyen dolgokkal a szöveg, amit én is tudom a fordítói gyakorlatból, hogy ez az, amikor a fordító hogy fogja a fejét, hogy most akkor itt mit rakjak be. Voltak nemzedéki dolgok is, amikor azt hiszem például a szerb fordításnál egy nagyon fiatal, vagy hát hozzám képest nem fiatal srác fordította, magukhoz képest nem annyira, és például nem tudta, hogy mit jelent az, hogy valaki dimenziós kártyanaptárokat gyűjt, mert az ő nemzedékében ember nem gyűjtött kártyanaptárt, nem is nem találkozott vele, tehát hogy neki ez nem mondott semmit, ezt el kellett magyarázni. És akkor megértette, és tudta, hogy miről van szó. Vagy például olyan apróságok is, hogy elmennek egy nyaralóba, és akkor a 80-as években vagyunk egy polgári nyaralóba, és a konyhában korondi edények vannak. Na most nyilván egy magyarnak mondom, mint a korondi váza, egy cseh olvasónak pont tök mindegy, hogy milyen kerámia edények vannak ott, tehát akkor mondtam, hogy ott olyan kerámiával helyettesítsék, ami ott elterjedt, és még ebben a környezetben előfordulhat egy vidéki házban. Tehát, hogy... És ilyenkor te adsz ötleteket, vagy például ennél a... Hát a cseh kerámiára nem adtam ötleteket. Nem is erre gondoltam, hanem inkább a por beleírni a napocskát. Nem tudok egy más nyelven ötleteket adni, pont ez az, ami a fordító kreativitására van bízva, és amit meg kell oldani. Egyébként én, fordítóként tudtam, hogy ez lesz a vége, meg kéne inni. Tehát, hogy fordítóként éppen ezek a szép feladatok. Tehát tehát nem az a lényeg, hogy a szöveget pontról pontra átültessem, hanem ez a szépség a fordításban is, tehát amikor ezeket meg kell csinálni. Én már fordítottam, hogy francia regényt, tele volt pötyögtetve ilyen játékokkal, és a legnagyobb fordítói élvezet volt ezeket valahogy magyarul megcsinálni. Egyébként egy gyanús dolog van, ezt komolyan mondom, tehát, hogy nagyon jól együtt lehet működni minden fordítóval, én nem akarok semmit kontrollálni. Egyetlen egy gyanús dolog van, ha a fordító nem kérdez. Tehát, hogyha mindent ért, és semmi nem merült föl a fordítás alatt. Tehát az egy, ami gyanúra adható. Tudod, hogy ez melyik? Nem.
live your life now.